please listen carefully. Mi magyarok azt gondoljuk, ha külföldön artikulálva beszélünk, azt mindenki megérti. Bent van egy beépített emberem, aki magyarul beszél, én is magyarul fogok, és keresünk egy magyar-magyar tolmácsot. Érti, amit mondok? Igen. Bent viszont nem értik, amit mondok. Segítsen már nekem fordít, nem beszélek magyar. Jó? Hallom, segítek szívesen. Én Balatonra szeretnék menni. Akkor menni ide Balatonra, vonatrepülő? Valahol, melyik város? Hova szeretne menni? Siófok. Inkább vonat, gondolom. Melyik városban szeretne? Melyik városban szeretne? City. Budapest. Balaton. Azon belül hol? Úszni, víz. Siófok, Zamárdi, Lelle, Boglár. Balaton, melyik város? Which country? Siófok, Agárd. Siófok. Nem jó Siófok, nem jó, az a másik irány. Nem Balaton? Nem, az már visszáton. Az mennyi annyi, hogy 224 kilométer. Jó, gyermek utazik az úrékkal? Egyedül. Egy gyerek. Felnőtt. Egyedül? Felnőtt. Ő egyedül. Felnőtt. Két gyerek. Mennék családdal. Családdal? Megkérdezik a nagy gyermek? Ez már kedvezmény is akkor neki. Gyerek. Gyermek, children. Felnőtt. Két gyerek. Igen, de a idős, mennyi idős a baba? 70 centi. Hány évesek? Age. Nagyon éhesek, reggeli és vacsora is kell. Nagyon szépen köszönöm a segítséget. Egy videót forgattunk. Nagyon szépen köszönöm. Én magyar vagyok, és magyarul beszéltem, és mindenki magyarul beszél, de nagyon szépen köszönöm. Kérlek, próbálj, mennyire rendesek a budapestiek. Nagyon szépen köszönöm.